Kedves Soharóza! Sajnálattal közöljük, hogy az ügy című előadásotok fanatikusaivá váltunk. Ez ügyből kifolyólag létrehoztunk egy saját verziót a rendelkezésünkre bocsájtott videó alapján, melyet idestóva 25-ször néztünk meg. Témánk, hátizsákos utazásunk viszontagságai a dél-amerikai kontinensen. Fogadjátok sok szeretettel! Is toppolunk 4 órája, nem 3, nem 3. 5 autó ment el eddig, úgy számlálom, számlálom. Azt mondták nekünk, ez az út forgalmas, forgalmas. Nem értjük, mert eddig sajnos borzalmas, borzalmas. Készíts elő karton papírját és vastag filctollát. Karton papírját és vastag filctollát. Menjünk tovább, ott egy piros stopptábla, stopptábla. Fontosabb a forgalmiuk pontszáma, pontszáma. Ha megállnak, megkérdezzük, elvisznek, elvisznek. Bár a hangunk nem olyan, mint elvisznek, elvisznek. Készíts elő beszéd témáját és kérdés listáját. Beszéd témáját és kérdés listáját. Durdefektet kaptunk, s keresztkulcs sincs nálunk. Sej harmadik napja, csodára várunk. Télen nagyon hideg van, nyáron nagyon hideg van, soha sincs jó idő, mindig esik az eső. Vagy a hó. Stoppolunk, ha hideg van, akkor is, ha meleg van, kis nadrág, nagy kabát, túrazokni és szandál. Stoppolunk, megint de jó, új patik és új infók, sporolunk, vigadunk, holnap estig lejutunk. Új nyelveket tanulunk. Hájjáj, hilalaj, csendet, babám, csendet. Csendet, babám, csendet. Fegyelmet és rendet. Fegyelmet és rendet. Kapcsold le a lámpát. Kapcsold le a lámpát. Mert a rendőr meglát. Mert a rendőr meglát. Hájjáj, illalaj, hájjáj, illalaj. Bivakolunk, értsd meg. Bivakolunk, értsd meg. Sátrazni, de rémes. Sátrazni, de rémes. Elrejtőzni nem gond. Persze basszus, ha a sátrunkszín nem narancssárga lenne. Hájjáj, illalaj, hájjáj, illalaj. Dídádódá, dídádódódá. Dídádódá, dídádódá. Dídádódá, dídádódá. Édes babám, nem tudok elaludni. Miért kell megint domboldalon sátrazni? A vége úgyis idegtépő lecsúszás, s másnap garantált a közérzet romlás. Mit nagy az éhínség, amad hazára pékség, tonna számra dobja ki a friss zsömlét és kiflé. Ehhez jön a zöldség még, kicsit ráncos, mégis épp, nem kell ez már senkinek, ezért senki sem fizet. Itt Ecuadorban a piacon mondták nekünk a helyi termelők, hogyha a mangó bőre nem olyan feszes, mint a feleségük arca, már senki sem akarja megvenni. Számukra ez már mind hulladék. A megoldás kézen fekvő, elkérni mi még megehető, így csökkentjük a pazarlást, kivágjuk a részt, mi rohad, s megesszük, mi abból marad, szeresd a reciklálást. Ó, hervasztó, szifonnyasztó nyavajáink, sátorbontó, ételrontó állataink, sókasodnak, szaporodnak, színpompás kolibriaink. Kiszagolják, feltúrják és megszabálják. A sátorban és a fán is megtalálják. Nincs menekvés, széttépik és
a földet eszik egyenlővé. Ha látnátok, megszánnátok kínjaimat. Tehén puma, bagolys kutya, s egy gepida, kiukasztják, szétszakítják a zöldséges zacskóinkat. Teli csomagot hoztunk, elővigyázatosak voltunk, felkötöttük a fára, sajnos, mint hiába, s leszopogatták az avokádót a magról. Ez a vadkár minden tönkre tesz a nagy vadállomány, hátizsákos hátrányt okozó furfangos hadak. Hagyjatok főzni! Mi ez? Nem is innen! Nem is innen! Mikor lesz már rendes házunk, nem csak ez a szakadt sátrunk csuhalja. Építetünk nagyobb sátrat, napelemet rá 300-at, galambom. Lesz majd konyha az előtérben, fürdő is lesz szabad égen. Úgy bizony, szúnyogháló, tripla réteg, nem jut be majd semmi féreg. Jó, és a gyerekekkel mi lesz? Szükségük lesz rendes házra, fűtéssel és parkettával. Ne aggódj! Minek néked az a kőház, folyton folyvást egy helyben áll? Minek néked még több szoba, takarító kell majd oda? Bezzeg mobil, ami sátrunk, csak rázni kell, hogy tisztán tartsuk. A parketta sem szükséges, ha láma szőrön fekszel, édes. Bár csak ne fújna a szél, a jeges szél. Annak örülj, hogy ma nem szemerkél. Bár csak ne lennék ilyen dög nehéz. Megmondtam, hogy ne egyél több sertést. Bár csak ne félnék az eséstől, eséstől. És nem kérnélek mindig, hogy húzzál föl. Ha nem nyafogna, és kifogás sem keresnél, réges-rég a fal tetején fel lennél. De szeretnék onszájtolni egy nyolcét. De még jobban megmászni egy kilencét. Megmondanám az Ondrának, magának, sej a Silence útja nem oly nagyon durva, ne hidd magad vagánynak.